Kedves jelenlévők, jó estét kívánok! Üdvözlöm Önöket a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör dúdoló énekcsoportjának ünnepi műsorán, amelyet a fennállásuk 15. évfordulója alkalmából szerveztünk. A műsoruk a Nemzeti Kulturális Alap, az Óbecsei Önkormányzat és a Csóri Sándor Alap támogatásával valósulhatott meg. Köszönet nekik! Rendezvényünk elején felkérem dr. Molnár Viktort, egyesületünk alelnökét, hogy köszöntse a megjelenteket, illetve a szülőnapos hölgyeket. Jó estét kívánok minden jelenlevőnek! Tisztelt jelenlevők, vendégek és kedves dúdolós hölgyek! A 15 év elég hosszú időnek számít egy csoport életében. Örömmel látom, hogy ma is többen itt vannak azok közül a színpadon, akik 2008-ban az alakulásnál jelen voltak. Igaz, a tagok egy része kicserélődött, de a népdal iránti szeretet nem csökkent. A népdaloknak nem csak közösségépítő szerepük van. Fejlesztik érzelmeinket és önismeretünket. Gyógyítanak, finoman alakítják életünket és világszemléletünket is, mondja Navratil Andrea népdalénekes. Szerintem a népdaléneklés mindig réteg műfaj lesz, de akik egyszer eljönnek egy-egy műsorra, koncertre, ahogy ezt a dúdolósok is tették, azok később visszajárnak az ilyen jellegű rendezvényekre, illetve betagosodnak a Petőfi Kultúrkörbe. És ez egy nagyon szép jele annak, hogy fontossá vált az éneklés, a népdal az életükben. A mai, a 21. századi embereknek is ugyanolyan érzelmeik vannak, mint a régieknek. Az éneklés és a népdalok semmit sem veszítettek aktualitásukból. Sőt, ebben a rohanó világban, a gyors információ áramlásban egyre inkább szükség van arra, hogy általuk, a népdalok által valódi érzelmeket tudjunk kifejezni. Gyógyítsuk önmagunkat, környezetünket. A népdalok az érzelméletet és az önismeretet elősegítve bizony finoman alakítják az emberek életét és főleg világszemléletét. Csak arra kell figyelni, hogy azokat a dalokat válogassuk ki belőle, amik megszólítanak, üzenetet hordoznak. Kodály Zoltán idézetével szeretnék gratulálni az évforduló alkalmából, és még sok 15 évet kívánok a dúdoló énekcsoportnak. És mint az ékszer is, holt kincs a láda fenekén. Életet akkor kap, ha viselik. A népdal is mennél többeké lesz, annál nagyobb lesz világító és melegítő ereje. Gratulálok! Bye, bye, bye.
Dúdoló énekcsoportja 2008. februárjában alakult. Mint ismeretes, 2007. júniusában Óbecsén tartották a 31. Durindót és a 44. Gyöngyösbuklétát. A Durindó műsorát a házigazda, a Petőfi Kultúrkör Szerence táncegyüttese nyitotta meg. Többen figyelemmel kísérték a rendezvény műsorát, és úgy érezték, hogy Óbecsének lehetne felnőtt kórusa is, egy asszonykórus. Már a Durindó másnapján néhány hölgy, Farkas Zsuzsannával az élen, azzal a kéréssel keresték meg Kisinyelszerbe Annát, hogy ők is szeretnének énekelni. Panna, ahogyan mindenki ismeri őt, ahhoz a feltételhez kötötte a kórus megalakulását, hogy legalább 10 fő toborozzanak a kórusba. Az asszonyok nem tétlenkedtek, és 2008. februárjában megtartották az első próbát. Az első dalcsokor, amit megtanultak, aratódalokat tartalmazott, ezt hallottuk az imént tőlük. A Dúdoló énekcsoport már tevékenységének első Durindóján, Kishegyesen szoros barátságot kötött a temerini férfi kórussal. A dalolás szeretete, a mulatás öröme hozta össze a két kórust. Azóta is szívesen járnak egymás rendezvényeire. A Temerini Dalárda 2007-ben alakult a helyi Szirmai Károly Művelődési Egyesület szakcsoportjaként. Hosszú évekig kizárólag csak énekhangjukkal bűvölték el a közönséget a férfiak, majd néhány évvel ezelőtt a Messzeföldön híres 10-es banda mintájára tombora zenekar is alakult a kóruson belül, néhány vendégzenész segítségével. Megalakulásoktól kezdve minden helyi rendezvényen örömmel énekelnek. A csoport legfontosabb hitvallása, hogy saját vidékük a Délalföld népdalait megtanulják és népszerűsítsék. A Durindó rendszeres résztvevői, ahol a legjobbak közé sorolja őket a zsűri, de több rangos elismerést is magukénak tudhatnak már. Baráti kapcsolatot ápolnak környékben és magyarországi énekcsoportokkal, zenekarokkal egyaránt. A temeriniek a Dúdoló asszonykórussal kezdettől fogva nagyon jó kapcsolatot ápolnak, fontos nekik egymás rendezvényein megjelenni és figyelemmel kísérni őket, a föllépéseket megnézve baráti tapsal, biztatással támogatni egymást. Ma a Dúdoló asszonykórus 15. születésnapjára egy tiszamenti dalokból készített vajdasági dalcsokrot hoztak nagy szeretettel. A csoport vezetői Szabó Gabriella és Szabó Árpád. Összefolyik
szívesen tett eleget a meghívásoknak, és vett részt népzenei találkozókon. Így került barátságba a Gunarasi Rozmarik asszonykórussal is. A Gunarasi Rozmarik asszonykórus 1978-ban alakult meg az akkori kézimunkázó asszonyok csoportjából. A csoport tagjai főleg népdalokat énekelnek, amelyekkel versenyeken is fellépnek. Több alkalommal eljutottak a vajdasági szemlére, és szép eredménnyel tértek haza, mint ahogyan az idei évben is, de a Durindion is szeretettel vesz részt a kórus. 2018-ban a 40 éves fennállását ünneplő Rozmarik asszonykórus elnyelte a faluja nagydíját, valamint ugyanabban az évben a Csókán megrendezett kóta versenyen kiváló eredményben részesítették őket. 2023-ban a kórus faluja köszönőlevéllel jutalmazta kiváló tevékenysége miatt. Ma moholi dalokat adnak elő. A csoport művészeti vezetője Kis Imre Szerda Anna. Ragassa ki már Vancouver
koncertre a dúdolósok, táncosok is szerettek volna, hiszen a kultúrkör rendezvényein, évadzáró, karácsonyköszöntőn és a március 15-i megemlékezésen mindig együtt léptek fel a néptáncosokkal. Kérésüket teljesítettük, hiszen most Talpai Emese néptánccsoport tagja következik, aki Szabmári asszonyvermunkot ad elő. Felkészítője Cseszák Korcsik Anikó és Cseszák Balázs. Rendszeres résztvevője a Durindónak, a vajdasági népdalkörök és zenekarok szemléjének. 2012-ben a Durindóról javasolta a zsűri az énekcsoportot a Vas Lajos népzenei verseny Kárpát-medencei döntőjére, ahol kiemelt nívódíjat nyert. Művészeti vezetőjük szintén 2012-ben vehette át a Vajdasági Magyar Művelődési Szövetség plakettdíját, valamint Óbecse községdíját. 2019-ben a Horgosi Durindón Kis Imre Szerda Anna pedagógusi nívódíjat kapott, 2021-ben pedig Bodor Anikó díjat a kiemelkedő szakmai munkájáért, amikhez természetesen a dúdoló énekcsoport is hozzájárult. Most hallgassuk meg a Hétköznapok dalai a Tisza mentéről című dalcsokrot, amit 2021-ben Törökbecsén énekelt a dúdoló énekcsoport. Hazákába szeremet rakad,
megörökítette a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör hírnevét, a Dúdoló Énekcsoport és a Botra Férfi Kórus Bács-Kossuth-falván az őszi népzenei találkozón, amelyet az Ady Endre Művelődési Központ Rezeda asszonykórusa szervez. A múlt hétvégén is szívesen tettek eleget a meghívásnak, és éltették tovább népdalaikat a színpadon és a mulatságban egyaránt. A Rezeda asszonykórus 2015-ben alakult, dalolni, énekelni szerető, vidám lelkületű asszonyokból. A csoport szakmai vezetője Kis Imre Szerda Anna, aki leginkább a vajdasági népdalkincsből, Bodor Anikó gyűjtéséből válogatott dalcsokrokat tanít a Rezeda asszonykórusnak. A csoport tagjai részt vesznek az Ady Endre Művelődési Központ számos más szakosztályának munkájában, gazdagítva ezzel a közösségi életet Bács-Kossuth-falván. Rendszeres résztvevői a Dorindónak és más szemléknek, fesztiváloknak. Ezúttal bácskai dalokat hallhatunk tőlük. Botra Férfi Kórusával megalakulása óta együttműködik a Dúdoló Énekcsoport. Számtalanszor szerepeltek a színpadon, de közös produkciók is volt nemzeti ünnepeink alkalmával. A Botra Férfi Kórus 2011. szeptember 11-én alakult meg az Óbecsei Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör férfi kórusaként.
Működése céljának és értelmének a helyi hagyományok ápolását, azon belül elsősorban vidékünk népdalkincsének népszerűsítését tartja. A csoport munkásságát a szakmai zsűri több alkalommal is magasan rangsorolta és díjazta. Az együttes tagjai azt vallják, hogy a díjak nagyon jól esnek, munkájuk és igyekezetük elismeréseként kezelik ezeket, de azt vallják, hogy a díjak köteleznek is, ami arra ösztönzi a kórust, hogy még inkább felelősen és alázattal nyúljon népünk énekes hagyományához. Ma óbecsei szerelmes dalokat hallhatunk tőlük. A csoportot Szerda András irányítja. Melyik az Uram adja ki a bére, én anyáját többé nem őrizem, elszegődtem a szomszéd vármegyébe, az Alföldön a csikósok közébe. Jó cseléden ne hagyj itt bennünket, ne szomorítsd úgy is bús szívünket, veszek néked csinos vásár fiát, cifra ruhát, magos sarkú csizmát. Hely az Uram, köszönöm a kegyét, ellen fogadhatom szívességét, a jó listát odaadták másnak, viselje hát gondját a jó szárnak. Ha kimegyek az erdőbe este sétálgatni, ott hallom a kakukmadár szépen dalolgatni. Szólj még egyet, kakukmadár, a többit nem bánom, elhagyott a kis angyalom, soha se sajnálom. Kiskertembe kinyílott a rózsa, a levelek mind lehullott róla, ellepte a csipkés kötő szélén, csókolom a babám szája szélén. A becsei emblom tetejébe rászállott egy holló feketébe, látott babám az is minket gyászol, azt akarja, váljunk el egymástól. Harangoznak délre a toronyba, gyere velem rózsám a ladikomba, víz előttünk, víz utánunk ladikázunk, összebújjunk szorosan, hogy meg ne fázzunk. Én már többet csendőrkáplár nem leszek, kalapomhoz kakas tollat nem teszek, mert a kakas kukorékol hajnalba, kiki kukorékolja, hogy hol jártam az éjszaka. Én már többet kocsis legény nem leszek, kalapomhoz darú tollat nem teszek, mert a daru magosan száll szépen szól, haragszik a kis angyalom, mert nem szól. Elmegyek az ácshoz, fejfát csináltatok, aranyos betűvel a nevemre vággatom. Aranyos
Belehrádon, de Prágában is közönség elé lépett. Repertoárján elsősorban bácskai, tiszamenti dalanyag szerepel, mert ez áll szívükhöz, lelkükhöz legközelebb, de a következő lakodalmas dalcsoport nótáit szerénységben gyűjtötték. Fogadják szeretettel! Széles a Tisza, magos a partra, nincs olyan legény, ki átugorja. Se Jancsi átugorja, a csizmáját nem sározza, ez ám a legény, ez ám a legény. Leteszi szűrét a Tisza mellé, lehajtja fejét a Juncsa mellé. Se Juncsa jár utána, rétes ford utána, ez ám a nagylány, ez ám a nagylány. Mikor vittek a templomba esküdni, utána jött édesanyám siratni. Sirass anyám, megsírathatsz engemet, férhez adtál, de nem tudod, hogy kinek. Ezt a kislányt nem az anyja nevelte, kis pacsit a borozdába töltötte. Nem tönni ki édesanyja dundája, betakarja szeretője supája. Nem tönni ki édesanyja dundája, betakarja szeretője supája. Táncolj, Kati, aranyérez üstét, úgysem táncolsz többet ilyesmiért. Veszel rajta teknőt, bölcsőt, veszelőt, az kell néked a házba legelőtt. Jobb az árpa, mint az a valónak, jobb egy lánynak, mint a mennyasszonynak. Mennyasszonynak bekötik a fejét, gyász borítja az egész életét, de a lánynak befonják a haját, azt gondolja, hogy az övé az egész világ. Szánom, bánom, amit cselekedtem, hogy te véled szerelemben estem, szerelemben levestem, csak szóba. Sajnálom, de nem tehetek róla. A faluban szépen muzsikálnak, talán bizony a kedves rózsámnak. Muzsika szó elhallik messzire, az én rózsámba megy esküvőre. De szeretnék hajnal csillag lenni, babám ablakába benagyogni, benagyogni hozzája hajnalba, csókot kérnék tőle utoljára. Benagyognék hozzája hajnalba, csókot kérnék tőle utoljára. Ismét táncosok következnek a színpadon. Ezúttal Talpai Emese és Varró Tódor tiszamenti táncokkal köszönti a születésnaposokat. Felkészítőjük Cseszák-Korcsik Anikó és Cseszák Balázs.
Évei Dr. Kiss Imre Művelődési Egyesülettel szakmai és baráti kapcsolatot ápol a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör több téren, így a Margarita énekcsoport tagjainál is vendégszerepelt már a dúdoló énekcsoport. A Péter Évei Margarita asszonykórus 2019-ben alakult a Dr. Kiss Imre Művelődési Kör keretein belül. Tagjai olyan lelkes hölgyek, akik szeretnek együtt énekelni, fontosnak tartják a magyar népdalok éltetését, továbbadását a fiatalabb nemzeték számára. Örömmel éneklik a Tisza mentén felgyűjtött népdalokat Bodor Anikó gyűjtéseiből, ezen kívül a Kárpát-medence magyar népzetei hagyatékából is szívesen énekelnek. Megalakulásuk óta számos népdalcsoporttal gazdagodott repertoárjuk, mint például Pecellói, Moholi, Csókai, Horgosi, Gombosi, Dávodi, Baranyai, Felföldi csokrok. Az idén harmadik alkalommal szerepeltek a Durindón, a vajdasági népdalcsoportok és zenekarok szemléjén, ezen kívül a kórus részt vett a Kóta Aranypálban népzenei minősítő versenyeken, ahol nagyon szép eredményekkel gazdagodtak, kiválóan minősültek, Aranypálba és Aranypálba nagydíjjal jutalmazták szereplésüket. A Margarita asszonykórus felkészítője és művészeti vezetője Szabó Batancs Anett. A mai ünnepi rendezvényen Gombosi népdalcsoporttal köszöntik az ünneplő dúdoló énekcsoportot. Nemes Maris az ágyát, magasra vetette, gacsónak nagy a kalapját, rajta felejtette. Hozd ki Maris kalapomat,
óbecsei asszonyok dalai után fogadják szeretettel a péterrévei dalokat a Dúdoló énekcsoport előadásában, amit az idei Durinóra készítettek. Végén szeretnénk még egyszer köszönetet mondani a Nemzeti Kulturális Alapnak, az Óbecsei Önkormányzatnak és a Csóri Sándor Alapnak, hogy támogatták rendezvényünket. Ezen felül szeretném a színpadra szólítani Ritz Róbertet, a Petőfi Kultúrkör elnökét, hogy adja át az okleveleket a Dúdoló tagjainak és a fellépőknek. Kurunci Máriát, Gilvázi Erzsébetet, Karácsonyi Erzsébetet,
Majoros Jolánt, Szerda Jolánt, Szökő Benkó Erikát, Krisztics Margitot, Pap Magdolnát, Törnyesi Magdolnát, Csonka Teréziát, Károlyi Andreát, Farkas Zsuzsannát, és végül a csoportvezetőt, Kis Imre Szerda Annát. Vendégeinknek is megköszönni a fellépést. Kérem a Temerini Kórus és a Tambora zenekar képviselőjét a színpadra. Péter Révei Margarita asszonykórus csoportvezetőjét, a Kunarasi Rozmarik asszonykórus képviselőjét, a Bácskos-Útfalvi Rezeda asszonykórus vezetőjét, az Óbecsei Bodra Firti kórus csoportvezetőjét, valamint a két táncosnak, Talpai Emesének és Varró Tódónak is köszönjük.
ünnepeltek, további szép estét kívánok a viszontlátásra!